Welcome to Bátorliget, Hungary. The children are already here. A gyerekek már itt vannak. Today we are heading to a unique village tradition, the blessing of the tractors. Ma egy különleges falusi hagyományra látogatunk el, traktorszentelésre. In a small Hungarian village, tractors aren't just machines. They are blessed for a good harvest. Come with me to Bátorliget, where tradition meets the land. Egy kis magyar faluban a traktor nem csupán munkagép, meg is áldják a jó termés reményében. Tarts velem Bátorligetre, ahol a hagyomány összefonódik a föld szeretetével. We are gathering. Gyülekezünk. It's not just machines arriving. It's generations of work, tradition and faith rolling onto the village football field. Itt nem csak gépek érkeznek, generációk munkája, hagyomány és hit gördül be a falu focipályájára. Május 3-án Bátorligeten egy különleges esemény részesei lehettünk. Megtartották a hagyományos traktorszentelést. A görög katolikus pap áldását adta a traktorokra és mezőgazdasági gépekre, mindezt a jó termés és biztonságos munkavégzés reményében. A környék gazdái szép számmal érkeztek, kisebb-nagyobb gépeikkel. Nem csak egy vallási szertartásról van szó, hanem egy közösségi eseményről is, ahol az emberek találkozhattak, beszélgethettek, és együtt kérhették Isten áldását a földjeikre. On May 3rd, we had the chance to witness a unique tradition in Bátorliget, the blessing of the tractors. A Greek Catholic priest blessed the agriculture machines, praying for a good harvest and safe work in the fields. Farmers from the area arrived with all kinds of equipment, from small to large. But this wasn't just a religious ceremony. It was also a community event where people gathered, talked, and shared hopes for the season ahead. Elfödözted minden vétkünket, megenyhítetted minden haragodat, eltértél a te haragod hevétől, téríts meg minket, szabadító Istenünk, és fordítsd el rólunk haragodat. Könyörögjünk az Úrhoz, Uram, irgalmaz! Urunk, esedezve kérünk téged, tekints szemekkel fejlődő vetéseinkre, őrizd meg vetéseinket a jégveréstől, fergetektől, fagytól, őségtől, vízáradástól és minden más elemi csapástól, és azokat testi és lelki javunkra teljesen megérlelni méltóztassál, téged illetve minden tisztelet, dicsőség és imádás, Atya, Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Te hasonlíthatatlan jóságoddal áld meg vetéseinket, szőlőinket, gyümölcsös kertjeinket, rétjeinket, és örvendeztess meg bennünket bőterméssel, hogy szolgáid és szolgálóid életük fenntartására, testük és lelkük megvidámítására, ad nekik szükségesekkel ellátatván,
teljes odaadással szolgáljanak néked, Atya, Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Megáldottnak és megszenteltetnek a vetemények a Szentlélek maraszt a szentelt vízzel való meghintés által az Atyának, Fiúnak és Szentléleknek nevében. Amen. Megáldottak és megszenteltetnek Jézus, a Szentlélek marasztva, szentelt vízzel való meghintés által, Atya, Fiú és Szentléleknek nevében. Megáldottak és megszenteltetnek. A line of tractors rolls slowly through the heart of the village. Egy traktoros menet gördül lassan végig a falu szívén. Back at the village football field, the smell of traditional guyash soup filled the air, and cotton candy, every child's favorite, brought smiles all around. Visszatérve a falu focipályájára, a levegőt belengte a hagyományos gulyásleves illata, és a vatta cukor, a gyerekek nagy kedvence, mosolyt csalt mindenki arcára.